Sziasztok! Egy olyan résszel jövök ma, és látjátok egyedül, sajnos, amivel régóta adósak vagyunk, többször megígértük, hogy a Ubiquiti U7 platformról, illetve az U7 üzletágról, termékvonalról majd fogunk beszélni, hiszen a termék viszonylag rég elérhető a piacon, de azt kivéve, hogy itt az előző részben kiszívtuk a Wi-Fi 7, 8, illetve a 9 esetleges új feature-eit, lehetőségeit, nem néztük meg a Ubiquiti milyen új támadó kézigránátot dobott le ránk az U7 formájában, tehát akár ki is találhattátok volna, hogy igen, az asztalon az U7 Pro. Mitől Pro a Pro? Ha emlékeztek, az U6 Pro megjelenésekor egy ilyen fontos mondás volt, hogy hogy nagyjából a Pro ágtól fölfelé, Pro és Enterprise termékeknél számítunk arra, hogy Qualcomm csipekkel van már építve a rendszer, tehát egy megbízhatóbb, robusztusabb, precízebben fejlesztett mikroarchitektúrát, mikroelektronikát kapunk odabentre, illetve számítunk Bluetooth-ra, számítunk esetleg magasabb sebességű, gigabitnél magasabb sebességű Ethernet port képességekre. Nézzük, hogy az U7 esetében ez hogy sikerült. Azt gondolom, ahelyett, hogy rögtön a tech specs-nek esnénk neki, bontsuk ki a terméket, és nézzük meg, hogy milyen eltéréseket tapasztalunk az előző termékcsaládhoz képest. A szokásos environment friendly csomagolás, ezt már nagyjából a 6-os szériánál is így tapasztalhattuk, eddig semmi meglepő is. És érdekes. A csomagolás nagyon hasonló, a kinézet nagyon hasonló, tehát valójában az unboxingja egy ilyen új terméknek már nem olyan izgalmas, mint korábban, hogy nyilván számítunk arra, hogy vízmértékkel ellátott kis fúrósablont kapunk, nyilván számítunk arra, hogy az álmennyezeti felszereléshez kapcsolódó mindenféle fém rögzítő bizgentyűket kapunk. Nyilván arra is számítunk, hogy majd megjelenik ez a szipi-szupi műanyag zacskókba csomagolt, ezerféle rögzítési megoldásra alkalmazható csavarkészlet, bizgentyű, szorítók, blablabla, illetve hát nyilván a szokásos senki nem olvassa el című dokumentáció. Nagyjából ennyi, kiürítettem a csomagot, de mégis az érdekes jószág, az érdekes állat itt van a kezemben. Furcsa, hogy itt, nézzétek, a tapi sablont itt középen kilukasztották. Tudom, ez mire lesz jó, vagy éppen mi volt a szándék ezzel. Talán, hogy rögtön elsőre meg tudjuk nyalogatni a remek új UI logót a közepén, franc tudja. De amint megfordítom az eszközt, jönnek a meglepetések. Ugye azon nem lepődünk meg, hogy ennek a hátlapja is most már fém, hiszen már a 6-osnál emlegettük, hogy igen, azért ezek a csipek már elég tetemes hőmennyiséget termelnek, és hogy a hűtésükre kifejezetten figyelni kell. Tehát nem azért van fémből a hátlap, mert a Ubiquiti mostantól aztán át akar lépni valamilyen termékminőségi küszöböt, hanem egyszerűen a thermal design indokolja. Ha belekukkantunk ide az Ethernet port, illetve ebbe a szerviznyílásba, fel kell, hogy tűnjön azonnal egy nagyon nagy hiányosság. Hol van innen a szilikon záródugó? Emlékeztek a korábbi modelleknél, itt egy szilikon kis fedő közdarab foglalt helyet, ami egyrészt a bevezetendő kábelnek az esetleges por, illetve víz elleni szigetelését biztosította, mert hogy ugye a legtöbb U6-os szériájú AP, sőt még azt hiszem, hogy az AC-s szériában is találunk jó néhány ilyet, azok kvázi mondhatni ilyen kül- és beltérre is felszerelhetőek voltak, nyilván nem úgy, hogy közvetlen csapadék éri őket, de mondjuk egy párkánydeszka alá, esetleg a ház falára olyan helyre, ahol közvetlen csapadék nem érte, oda nyugodtan föl lehetett szerelni. Na most, ha belenézünk abba a nyílásba, illetve összehasonlítjuk a weboldalon található dokumentációval, akkor itt van egy nyílás, amiről nem esik szó. És ez a nyílás, amikor én először láttam ilyet,
kísértetiesen hasonlított a Mikrotik 1072-es CCR-ének a Smart Card, a tanúsítvány tárolására alkalmazható Smart Card bedugó nyílására. Na de ez nem standard business card, vagy ilyen bankkártya méretű kivágás. Kezdett gyanús lenni a dolog, és az a helyzet, hogy nincs mellette felirat. A TechSpecs sem dokumentálja, és hát bizony, amikor szétszettük az eszközt, akkor meglepődtünk, ugyanis az U7 Pro az első olyan eszköz a Ubiquitinek, amiben aktív hűtés van. Ugyanis ez a nyílás itt egy ventilátornak a hőcserélő nyílása. Meglepő, ugye? Aztán, ha tovább nézegetjük a port, illetve a csatlakozáshoz használt szerviznyílást, nyilván találunk reset gombot, nyilván találunk Ethernet portot, mondhatjuk, hogy hát Pro éra azért számítanánk arra, hogy esetleg itt egy secondary Ethernet portnak illene lenni, ugye korábban oda kamerát, esetleg más szenzort, vagy más olyan Ethernet eszközt tudtunk csatlakoztatni, ami az ilyen daisy chaining segítségével mégis könnyebbé válhatott. Nincs második Ethernet port. Ráadásul, ami viszont meglepetés, hogy 2,5 gigás rezes portot építettek az alaplapra, amit az U6 szériában valahogy úgy magyaráztak a marketingesek, hogy hát ugye az U6 Enterprise, az E, az attól volt E, mert hogy az Enterprise érájú eszközök rendelkeztek csak 2,5 gigás, tehát multigig rezes csatlakozási lehetőséggel. Ez mostantól megdőlni látszik, tehát az U7 Pro széria már 2,5 gigával jön, és megtáplálásához pedig minimum PoE Plus, azaz AT-PoE szükséges. És akkor nézzünk bele a TechSpecs-be, illetve nézzük, hogy a kupak levétele után mit találtunk odabent, mert tudjátok, mi nem bírjuk ki, anélkül, hogy szétneszednénk ezeket a berendezéseket. Gyertek csak! Szóval a hivatalos specifikáció. Ubiquitiéknél változnak a széljárások. Bizonyára hallottatok róla, vagy láttátok a weboldalon, hogy nemrég elindult a Unify World Tour, amin azt hiszem, hogy Chicagóban kezdve a világ számos városában rendezvényeket szervez a Ubiquiti, és ott bemutatja, illetve hát elmondja a résztvevőknek, hogy milyen fejlesztések várhatók a közeljövőben. Furcsa ez a Ubiquiti-től, hiszen pont ők voltak az a cég, aki az utóbbi időben egyáltalán nem osztott meg roadmap-et arra vonatkozóan, hogy mit fejlesztenek, milyen terveik, milyen céljaik vannak az esetleges platformjaikkal. Kicsit nekem ez bizonytalanság érzetű, hiszen egy eddig piacvezető és ilyen dinamikusan fejlődő cég hirtelen miért kezd a felhasználói véleményére, vagy a felhasználói, hát mondhatni, elfogadására pályázni, ez meglehetősen furcsa. Szerencsére jelen voltam ezen a bemutatón, és hallhattuk Robert Perát is, aki az utóbbi időben eléggé háttérbe vonult, különösebben nem képviselte a céget, keveset hallhattunk, olvashattunk róla. Azon felül, hogy Robert mesélt a cég hőskoráról, és bemutatta, hogy az első rádiók fejlesztése, a cég megalapítása körüli első pillanatok hogy teltek, nagyon hamar átadta a szót fiatal kollégáinak, akik technikai részletekbe menően nagyon klassz előadásokat tartottak az U7-es termékcsaládról, illetve hamarosan majd ti is látni és tudni fogjátok, hogy bizony a Ubiquiti belevágja a fejszéjét és elindul az Enterprise vonalon, azaz szeretnének a nagyvállalati termékek témakörében, termékek piacán is megjelenni. Ennek az első zászlós hajója a nemrég napvilágot látott Dream Machine Pro Max, ami egy teljesen alapjaiból újraépített eszköz, kicsit gyorsabb processzor, kicsit több memória, illetve új olyan lehetőségek, amelyek hamarosan különböző hálózatbiztonsági elvárásoknak fognak majd megfelelni, tehát nyilván kitalálhatjátok, hogy igen, az IPS, IDS megoldások, funkcionalitás kapcsán komoly fejlesztésekre van szükség, hiszen ezeket eddig a rendszer, illetve a cég eléggé szűkszavúan, kompakt módon, hát hogy is mondjam, kicsit olyan sóhós szájízzel bocsátott a piacra, komoly fejlődések várhatók itt. Robert többek között arról is beszélt, hogy az U7 termékcsaládban kifejezetten a Pro egy ilyen nagyon alapjaiból újraépített hardware, és mindamellett, hogy
új chip család, sokkal komolyabb és komplexebb elvárások állnak a hardware-rel szemben. Merőben új antenna dizájnt is kapott belülről. Az antenna dizájn azért is érdekes, mert korábbi részeinkben, azt hiszem, hogy itt meg fogjátok találni a megfelelő videót, már szedtünk szét U6-os rádiót, és beszéltünk arról, hogy a különböző polarizációk horizontálisan, vertikálisan miért okoznak gondot akár egy ilyen Enterprise AP-nak, hiszen a hozzá kapcsolódó kliens az akárhogy állhat a zsebünkben, elforgathatjuk 90 fokkal, akár beszélünk egy tabletről vagy egy okostelefonról. A korábbi generáció ezt a problémát úgy oldotta meg, hogy egy nagyon ötletes dizájnú antenna komplexum kapott helyet a nyákon. Na most ebben az eszközben már nem így van. Itt látjátok előttem a szétszerelés során készült képet, tehát egy külön layeren kapott helyet az antenna, és Robert is beszélt arról, hogy micsoda kihívások voltak ővele szemben is, aki elsősorban wifi rádió tervezésben járatos, hogy ezt a terméket úgy tudják létrehozni, hogy a 3 sáv egymás mellett megfelelően tudjon üzemelni, hogy megfelelően ki tudja szolgálni a kliens ügyféligényeket és így tovább. Szóval azt gondolom, hogy az U7-tel egy ténylegesen új éra nyílik a Ubiquiti életében. De nézzük a tech specs-t, és hogy miért a hosszú felvezető, ugyanis ha egy gyártó be akar lépni egy olyan piacra, ahol mondhatni a Fortune 10 gyártók már elég rendesen kijelölték a piac határait, oda csak úgy lehet bejutni, hogy minimális követelményeket már teljesíteni kell tudni. Első a dokumentáltság. És szerintem most mindannyian oda át egy kicsit felszisszentetek, hiszen a Ubiquiti ebben a témakörben nagyon rosszul áll a jelen pillanatban is. Azt ígérték, hogy ez év végéig nagyon sok energiát fognak fordítani arra, hogy a dokumentáltságot, a dokumentációkat megfelelően tökéletesítsék, részletezzék, és így tovább. Aztán a következő a technikai specifikációkkal kapcsolatos információhalmaz. Ez ügyben történt már előrelépés idén, hiszen nézzetek körül a különböző alkalmazásboltokban, a platformok alkalmazásboltjaiban megjelent egy Unify, egy UI portál nevezetű alkalmazás, ami azon felül, hogy a kamera elhelyezésben segítséget adó augmented reality modult is tartalmaz egy a tech specs-szel kapcsolatos, illetve kapacitáskalkulátorral kapcsolatos hivatkozásokat és lehetőségeket is. És ez az a techspecs.ui.com például, amit most én is olvasok, ahol megnézzük, hogy az U7 Pro valójában mit is tud a színfalak mögött. Szóval a tech specs a hivatalos oldalról. A dimenziók, kit érdekel, súly 680 g, átlag álmennyezeti kazetta biztos, hogy elbírja, ez miatt nem kell aggódnunk. Burkolat, fele műanyag, fele fém, alumínium öntvényre tippelek, de nyilván nem néztük meg, hogy konkrétan milyen fémből készül. Azt hiszem, hogy az alumínium az megállja a helyét az ilyen termális segédanyagként. Felfogató fémlemezkék, rozsdamentes acélből jellemzően. Aztán következzenek az érdekesebb és izgalmasabb informatikai paraméterek. Hálózati interfész. 2,5 gigabites RJ45-ös portot kapunk, ami a cég dokumentációja, illetve mélyebbre ásó a Qualcomm dokumentációja szerint Cat5-e, illetve Cat6-os kábellel kiválóan fogja tudni hozni ezt az elvárt sebességet, sávszélességet. Táplálási kritériumok PoE Plus szükséges, ugye, tehát minimum AT tápot kell az eszköz alá vigyeszteni, ezt azonnal indokolja a néhány sorral lejjebb található 21 wattos fogyasztás, maximális fogyasztás. Nyilván ebből adódó, hogy a megtáplálás feszültségtartománya az 44, illetve 57 volt közé fog esni, és akkor jöjjenek a rádiós paraméterek. Ugye egy 3 sávos rádióról beszélünk, tehát 2,4, 5, illetve 6 GHz-es sávban fog tudni működni, 22, 26, illetve 23 decibel milliwatt kimenő teljesítmény érhető el maximálisan, de hát akik dörzsölt rádióüzemeltetők tudják, hogy nyilván nem a maximumot fogjuk soha kihajtani ezekből az eszközökből, mindössze jó tudni, hogy mekkora kakaó van mégis a rádióban. A chip, amivel az eszköz dolgozik, a Qualcomm Immersive Home nevezetű családjából származik, és abból sajnos a kisebbik változat, hát ha
hogy gyorsan a Qualcomm Tech Specs-ére lapozok vissza, akkor ez a 326-os platform valójában kicsit kétségbejtő a számozás Qualcomm ügyileg, hiszen a Qualcomm a saját datasheetjén is azt mondja, hogy ja igen, bocs, de viszont a rendelési száma ennek a CPU-nak mégis az IPQ 5322 névre hallgat, tehát hogy ebből hogy jön össze a 326-os platform, bízzuk rájuk. Tehát ez valójában egy belépő szintű Qualcomm Wi-Fi 7-es System on Chip megoldás, aminek a paramétereiről, képességeiről egy kicsit később még beszélünk. Szóval ez a Qualcomm chip alapvetően 6 streamnek a támogatására képes, ebből rögtön ki lehet találni, hogy ezt a 6 streamet a gyártó 3 különböző sávra osztotta szét, tehát 2 streamet fogunk kapni 2.4-en, 2-t 5-ön, 2-t pedig 6 GHz-es sávban. Ezért 2x2, 2x2 és 2x2-es MIMO konfiguráció hozható majd létre ezzel a berendezéssel. Ez hasonló sorrendben 688, 2882, illetve 5765 megabit per szekundumos elvi adatátviteli sebességre lesz képes. A 6 GHz-en azért az iszonyatos ugrás, mert egyrészt sokkal magasabb moduláció áll rendelkezésünkre, plusz a Wi-Fi 7-tel megjelenik a 4096 QAM-nak a támogatása, amiről itt a korábbi videónkban már beszéltünk. Antennek tekintetében 4, 6, illetve 5,8 decibel izotropikus antennához viszonyított nyereséggel kalkulálhatunk, amely mondhatni átlagos, de elképzelhető, hogy majd ebben a házban, ebben a platformban, vagy akár ebben a családban fogunk kapni majd long range változatot is, és már tudjátok, a long range-eket nem azért szeretjük, mert a világ végére el lehet lőni a rádióikkal, hanem azért, mert jellemzően nagyobb antenna van bennük, ezért a kisebb energiával takarékoskodó berendezéseink alacsony jelszintjét is sokkal ügyesebben képes összegyűjteni és meghallani. A szoftveres oldalról viszonylag kevés hasznos információt kapunk a TechSpecs-ből. Nyilván a támogatott szabványok felsorolása, illetve a különböző VPA megoldások támogatottságával kapcsolatos apróságok mellett, ami érdekes. A gyártó úgy gondolja, hogy 300 körüli felhasználót tud támogatni ezzel az Access Point-tal. Fontos, hogy U7 Pro-val csak akkor próbálkozzatok, ha legalább Unify Network 8026-os kontrollert futtattok, és magához az eszközhöz pedig Unify OS 3.2 vagy attól magasabb verzió szükséges. Ezt fontos leellenőrizni, mert ezek alatt nem fogjátok tudni az eszközt beüzemelni. Így, hogy az eszközt szétszereltük, van némi információnk arról, hogy odabent a nyákon mi zajlik. Itt látjátok előttem a szétszerelés során készült képeket, miközben egyes komponensekről megemlékezünk. Az első nagy meglepetés miután az alaplapot, a mainboardot eltávolítottuk a hűtőfelületről az, hogy igen, itt alul látjátok, van egy jópofa kis laptop ventilátor, ami a korábban említett résen keresztül cserél levegőt az eszközházában. Keserű érzéseink vannak ezzel kapcsolatban, ugyanis ez nyilván majd porosodni fog, kopni fog, idővel lehet, hogy megszorul. Nagyon érdekes kérdés az, hogy ennek a ventilátornak az állapotáról, fordulatszámáról egyáltalán lesz-e információ majd a menedzsment felületen, esetlegesen kapunk-e riasztást arról, hogyha egy U7 Pro túl melegszik a hálózatunkban. Meglátjuk. Ha tovább haladunk a nyákon, akkor rögtön a Ethernet porthoz közelebbi fedőlemez alatt fogunk találni egy Ethernet vezérlőt, ez szintén a Qualcomm család egy QCA8081 névre hallgató chipje, amely egy 2,5 gigabites Ethernet fizikai kontroller, nyilván az ennek megfelelő speedek támogatása található, illetve olvasható az adatlapján. Ezen felül a chip hardveresen képes MACsec támogatásra, ami érdekes lehet, hogy az AP, illetve a felhordó hálózat, akár a gateway között, vagy esetleg a kontroller között képesek leszünk-e ilyen MACsec kapcsolatnak a kiépítésére, meglátjuk, hiszen az Enterprise érában, az Enterprise viselkedések közé ez akár még passzolhat is. Mindenesetre hardveresen itt van lehetőség. Ezen felül a chip dokumentációjában a gyártó még kiemeli azt is, hogy egy kifejezetten energiatakarékos modellről van szó, ami nyilván PoE-val távtáplált eszközöknél nem szokatlan megoldás. Ha egy kicsit a nyákon jobbra haladunk, tehát itt látjátok középen, a középső fedőlemez alatt található maga az IPQ
vezérlő, amiről már beszéltünk, ugye ez a Qualcomm Immersive Home 326-os platformnak a része, és ebben a platformban, mint itt a táblázatban látjátok, egyelőre két nagy képviselője létezik, a 326-os, illetve a 3210-es platform. A 3210-ről így rögtön a Nokia 3210 jut eszembe, ami hát emlékeztek, gyakorlatilag fát lehetett vele hasogatni. Ezt simán el tudom képzelni, hogy a Qualcomm ezen chipje is hasonlóan brutális teljesítményre lesz képes, hiszen eleve 10 stream támogatását 3 sávon, de úgy, hogy 2, 4, illetve 4-es felosztásban lesz majd képes támogatni, és akár 20 gigabites maximális kapacitásra alkalmas ez a processzorcsalád. Gyanítom, hogy az U7 Enterprise-ban, vagy amit majd az U7 Pro fölé fog a cég pozícionálni, majd ezt a Qualcomm chipet fogjuk látni a jövőben. De vissza a 326-oshoz. A 326-os platform alapvetően alapvető Wi-Fi támogatással, illetve a multilink mesh képességnek a kidomborításával sztárolja magát a különböző adatlapokban, és akkor vissza kell térnünk rögtön a már korábban nagyon sokszor visszahivatkozott videónkra, hiszen a Wi-Fi 7 egyik legnagyobb feature-e az MLO lesz. Az az MLO, amivel az eszközeink képesek, a kliens eszközeink képesek lesznek egy AP-nak akár több sávjához is csatlakozni. Ugye ezzel emlékeztek akkor az LTE Carrier Aggregation-hoz hasonlítottuk, amikor Attilával erről közösen értekeztünk. Tehát akár sávszélességnövelésre is alkalmas lehet, illetve az MLO-t látja bele a szabványalkotó, illetve viszi majd tovább a későbbi generációban afelé, hogy a roaming támogatást is valamilyen módon felerősítse egy kicsit a Wi-Fi-ben, tehát ha már egy eszközöm két streammel fog tudni, két különálló sávon létrehozott streammel tud csatlakozni az Access Point hálózatomhoz, akkor az AP-k közötti átlépkedés is tud rugalmasabb és sokkal gyorsabb, hatékonyabb lenni. Pontosan erről beszél a Qualcomm a multilink mesh technológiája alatt, reméljük, hogy úgy is fog működni, hiszen sajnos ugyan a Ubiquiti nem domborította ki a saját dokumentációiban, de ha a Community-t vagy Redditet olvastok, akkor, illetve én is megkérdeztem a konferencián, de erre a kérdésre bezzeg nem válaszoltak, hogy mi a helyzet az MLO-val az U7 Pro esetében. Annyi információt találtam mindössze, hogy ez év februárjára ígérték egy szoftveres update-tel az MLO-nak a felkapcsolását, illetve az MLO képességeknek a támogatását, de némi zavart érzek az erőben. Tehát az, hogy erre a kérdésre még április végén nem válaszol egyértelműen a gyártó, azt sejteti, hogy nem eléggé tesztelt, vagy nem teljesen kiforrott megoldásról van még szó. Illetve hát Robertnek olyan gondolat és mondat is elhagyta a száját, hogy hát igen, ezekben a remek wifi csipekben, amit a gyártók a nyakukba öntenek, ezekben 1000 millió feature van. Wi-Fi 7, vagy hát szabvány szempontból vannak olyanok, amelyeket kötelezően támogatni kell, és van közöttük nagyon-nagyon sok opcionális, és akkor olyan vad dolgot merészelt mondani, hogy például az OFDMA támogatása is opcionális. Na ettől letettem a hajam, hiszen emlékeztek már a 6. generációt, az AX-et is azért szerettük, és azért lett a kedvencünk, mert OFDMA-t támogat. És az opcionális? Elég fura. Valószínű, az MLO is így jár majd a 7-esben még eleinte, szóval nézzétek és keressétek, hiszen a kliens eszközökön ez igencsak tud segíteni, de ha a kliens eszközöknél is így fogják ezt kezelni, akkor nagyon rossz úton járunk. A másik ilyen kérdés, amire szintén felkaptam a fejem a konferencián, a multi-user MIMO uplink és downlink irányú támogatása, amiről szintén azt nyilatkozta Robert, hogy hát igen, ez a feature is így van egy flag a chipben, amit ők így erőszakkal bebillentenek valami controller interfészen keresztül, de hogy aztán ez mennyire hatékony is, hogy működik és jól működik-e, ez valójában már a vallás határát súrolja még a integrátori oldalon is, de emlékeztek talán az előző Wi-Fi szabványboncolgató videónkban is említettük, hogy ez a technológia igazán valószínűleg csak a fixed wireless megoldásoknál működik, tehát ahol az AP és a kliensek fizikai lokációja az nem változik. Ott fogja tudni majd a rendszer idővel felismerni, hogy a különböző beamforming eljárásokkal mely klienseket hogyan lehet az antenna
patcheinknek a szélein esetlegesen egyszerre megszólítani. Szóval egy kicsit szomorú vagyok a hallottak kapcsán, tehát örülünk neki, hogy ez a chip támogatja a uplink és downlink OFDMA-t, de opcionális. Az uplink és downlink multi-MIMO-t, de nem tudjuk, hogy mennyire hatékony, és egyáltalán működik-e. Szóval akkor maradunk inkább csak az úgymond kötelező feature-öknél, tehát ugye a Wi-Fi 7 hozza magával a 4K QAM támogatását, illetve egy nagyon izgalmas dolgot, amire remélem, hogy ráfordul majd a cég, hiszen a Ubiquiti világ életében egyfajta ilyen interferencia harcos és protokollharcosként volt jelen a wireless piacon, az pedig az adaptív interferencia elkerülés, az adaptív interference puncturing, ahogy a szabvány hívja. Ugye arról szól a technológia, hogy adott esetben egy Wi-Fi 7-es eszköz, és ez az ebben szerelt chip is képes akár 320 MHz-es sávszélességnek a támogatására, nyilván csak 6 GHz-en, tehát ott lesz ekkora összefüggő csatornánk, csatorna készletünk, hogy 320 MHz szélességű csatornán az, hogy ott a zavarmentes legyen, hát nem tudom, maximum Bányában 1 kilométerre a föld mélyén, szinte elképzelhetetlen. Ezért szükség van egy olyan technológiára, ami az esetleges tüskeként ebben a 320 MHz szélességű tartományban majd kikapcsolgatja azokat a sávokat, azokat a kis pici frekvencia szeleteket, ahol intenzív interferenciát tapasztal. Szóval ez egy nagyon fontos feature. A másik, amiről a konferencián szó volt, hogy az U7-es család abban is fog különbözni az előző generációtól, hogy folyamatos spektrális szkenre lesz képes. Tehát nem úgy, mint azt eddig tapasztaltátok, hogy megnyomtuk a spektral scan gombot, és akkor ugye minden kliens lecsatlakozik, az AP egyfajta ilyen szemlélődő, szkennelő, vizsgálódó üzemmódba kapcsolva az összes beépített rádióján elkezdi a feltérképezést. Állítólag ez a berendezés, illetve az U7-es család erre folyamatosan képes lesz a háttérben. Valószínűleg ez indokolja azt, hogy ha már haladunk tovább a nyákunkon, itt jobbra a jobb szélső fedél alatt egy különálló másik Qualcomm chipet is találunk, ez pedig egy Qualcomm QCN 6274-es Waikiki Fantázia névre hallgató wireless chip, ami alapvetően egy 4x4-es multi-MIMO és 6 GHz single band rádió. Mivel nem ismerjük a belső mechanizmusát az operációs rendszernek, mindössze tipjeim vannak. Tehát nyilván a System on Chip is képes 6 GHz-re önállóan. Miért kellett akkor mellé még egy 6 GHz-es rádió? És miért kellett egy 4x4-es 6 GHz-es rádió? Ami ellentmond ráadásul a TechSpecs-nek is, hiszen a TechSpecs szerint az eszköz maga mindössze 2x2-re képes. A gyanúm a következő, hogy ahhoz, hogy ezeken a magas sávokon 5, illetve 6 GHz-en az eszköz képes legyen a folyamatos spektrális szkenre, én gyanítom, hogy a beépített, a System on Chipben rendelkező, vagy lévő rádiót használja a rendszer, és általában úgy szokott lenni, már a Cambiumnál is találkoztunk ezzel például, hogy a 3 rádió, ami be van építve a rendszerbe, az alaplapra, ezek valójában egyenértékű rádiók. Tehát mindegyik képes 2, 4, 5 és 6 GHz-re is. És gyanítom, ők ezt a beépített rádiót használják, mivel csak az képes 5, illetve 6 GHz-re együtt. Ez fogja végezni ezt a folyamatos spektrálszkent, és ezt a külső rádiót, ami csak 6 GHz-es, fogják a 6 gigának a támogatására felhasználni. Érdekes megoldás, de ezek mindössze, hát hogy is mondjam, megérzésre alapulnak. Sajnos sem a dokumentációban, sem az operációs rendszer általunk megismerhető rétegében nem találtunk erre vonatkozó információt vagy hivatkozást. Szóval igen, ez a mellette lévő chip, ez egy csak 6 GHz-es, elvileg 4x4-es stream konfigurációra használható rádió, ilyet találtok akár Mini PCI Express vagy M2-es csatlakozással is a piacon. De mit ér egy teszt anélkül, hogy bekapcsolnánk az eszközt? A következőkben azt szeretném nektek megmutatni, hogy a Network Controllerben hogy néz ki az U7 Pro, hiszen a korábban említett feature-ökből lehet olyan érdekesség, ami kontroller szinten más viselkedést is hoz az előző generációkhoz képest. A csatlakoztatást megelőzően még egy apróság. A korábban említett aktív hűtésnek a nyílását találjátok ugye az Ethernet csatlakozó mellett, amit
nem célszerű lefedni, illetve ennek megfelelően a TechSpecs-ben ne is keressetek IP, por, illetve vízállóságra vonatkozó információt, csúfolhatjuk úgy, hogy az IP 0.0-ás berendezés a korábban megszokott por, illetve vízállósághoz képest, és mindez a hátulján, igen, mikrobetű mérettel fel is van tüntetve, tehát indoor use only. Nézzük akkor, hogy zajlik az U7 Pro üzembe helyezése. Készültem egy AT per AF, vagy AF per AT POL képességekkel rendelkező switchporttal, ami egy Dream Machine Pro mögé van bedrótozva nálunk, és ennek a felületét fogom most nektek megmutatni. A szokásos fehér LED, bootol az eszköz, és arra számítunk, hogy hamarosan a kontrollerben adoptálásra váró berendezésként meg fog jelenni. Miközben az eszköz bootol, van időnk megnézni, hogy a környezeti feltételek adottak-e. Korábban említettem, hogy az U7-es szériának a használatához legalább 8023-as network, illetve 3.2-es Unify OS szükséges a konzolunkon, hogyha olyan routerből üzemeltetjük, olyan konzolból, ahol ez releváns információ. Nézzük, hogy a mi esetünkben mi a helyzet. Itt látszik, hogy van egy Unify OS 3.2.12-ünk, pipa. És akkor nézzük, hogy a network alkalmazással kapcsolatban mi a helyzet. 8.1.113 kiváló, mehetünk is a networkbe. Az elérhető eszközök listájában egyelőre még nem látszik az U7 Pro, ugye hamarosan azt várjuk, hogy egy adoptálásra váró berendezésként fel fog bukkanni. Meg is történt, rákattintok az adoptálás gombra, és nézzük, hogy mi történik. Pillanatokon belül kékre váltott a LED, tehát ez az a viselkedés, amit már megtanultunk a korábbi modellektől, vagy a korábbi termékcsaládoktól. Getting ready. A rendszer szépen letolja az alapvető konfigurációt, ugye ilyenkor a minden AP-ra vonatkozó AP groupnak megfelelő SSID, illetve network konfigurációk belekerülnek az eszközbe. Amíg ez megtörténik, már kíváncsiskodhatunk az eszköz adatlapján, és megnézhetjük, hogy egyáltalán milyen alapvető információkat szolgáltat a kontroller a hardware állapotáról. Ugye mindafellett, hogy megkapjuk a rádiók konfigurációjára vonatkozó, tehát csatorna sávszélesség, illetve stream konfiguráció, csatorna kiosztás információkat. A modellről, hardware verzióról, uptime-ról szokásos információk, AirStats, ami egy kicsit részletesebb információ a különböző rádiók által tapasztalható interferenciáról, esetlegesen eldobott keretekről, csomagokról. És itt várnánk azt az információt, hogy mi a helyzet az eszköz környezeti jellemzőivel, hőmérséklettel, esetlegesen a belső ventilátornak a működésével. Sajnos, mint ahogy azt sejtettem előre, ez egyelőre hiányzik. Nagyon remélem, hogy hamarosan a cég ezt fel fogja tüntetni, illetve hát riasztási, értesítési paraméterek is konfiguráltók lesznek majd, mert egy ilyen AP-nak a túlmelegedése adott esetben üzemi problémákat is jelenthet. Ha jól emlékszem, az adatlapon környezeti elvárásokra vonatkozóan maximálisan 60 fokot, 60 fokot fogalmazott meg a cég, mínusz 30 és 60 fok között üzemeltethető a berendezés, ami azért egy elég tág határ még így is. Nézzük, hogy mit látunk az Insights felület alatt. Channel Usage-a, Channel Utilization-nel kapcsolatosakat már ismerjük. History-t ismerjük, az RF Environment alatt indítható, ugye az a scan, az a kézi scan, amit már a korábbi berendezésekből ismerünk. Ugye ilyenkor az eszköz feltérképezi az RF környezetet, és scanning módba váltva a rádióit, illetve a klienseit ledobálva végrehajtja a környezeti felmérést. Alul a rendszer teljesítményére vonatkozó információkat látjuk, CPU, illetve memóriaterhelés, ugye itt most nem számítunk még számottevőre, hiszen kliens sem csatlakozik erre az AP-ra. A beállítások menüpont alatt pedig az elnevezhetőség, illetve ami már végre izgalmas, a rádió konfigurációra, a rádiók konfigurációra vonatkozó apróságokat találjuk. Most említettem, hogy az U6-os érában a Pro valahol azt jelentette nekünk, hogy ezek azok az AP-k, illetve a Pro-tól fölfelé ezek azok a rádiók, amelyek Qualcomm chippel és nem pedig a MediaTek-kel vannak építve. Plusz a 6-os szériában, az U6 Pro-ban volt Bluetooth rádió is. Itt viszont elköszönhetünk a Bluetooth rádiótól, szóval egy kicsit ez ilyen nem konzekvens viselkedés a Ubiquiti részéről, hogy ugye az eddig
és megismert módon a Bluetooth-on például a Ubiquiti saját environmental szenzorait lehetett üzemeltetni, és azoktól információt begyűjteni az IoT hálózatra. Sajnos a 7-essel ez a lehetőségünk továbbá nem létezik. De nézzük a rádió konfigurációt. Ugye ezt a rádió konfigurációs panelt már ismerhetjük az U6 Enterprise kapcsán, hiszen az Enterprise rádió volt az első, amely 6 GHz spektrumban is működött. Itt konfigurálhatjuk a csatornaszélességet, a kifejezett csatornát, amin üzemeltetni szeretnénk a rendszert, a transmit power-t, ami ugye itt autóüzemmódra van kapcsolva, valójában még a Wi-Fi 7 szabvánnyal kapcsolatosan sem kapunk teljes értékű olyan automatikus power controlt, ami az általunk kontrollált AP hálózatban majd odafigyel arra, hogy ne lehessen túl, ne vezéreljük túl, és ne sugározzunk túl nagy teljesítménnyel. Ugye ez a fajta viselkedés nagyon precízen majd csak a Wi-Fi 8-as szabványba fog megérkezni. Ezt mindenki majd a környezeti tervezésnek megfelelően szépen beállítgatja. Ugye nem csak a high, medium, illetve low paraméter áll rendelkezésre, kicsit lejjebb gördítünk a custom opcióra kattintva a legördül menüben 6, illetve a rádió maximális teljesítmények közötti decibel millivattikus értéknek megfelelően konfigurálható a kimenő teljesítmény rádiónként. A minimum RSSI érték, ami még izgalmas, ugye tanfolyamainkon beszélünk is erről, ez az az érték, amilyen vételi viszony alatti rádiókat a rendszer már nem hajlandó megtartani az asszociációban, tehát ha egy kliensünket mondjuk -72-nél rosszabb jelszinten fogjuk hallani, akkor inkább egy deauthentication frame-mel lecsatlakozásra bírjuk őt, mert több mint valószínű, hogy nem fogjuk tudni elég magas modulációval üzemeltetni. Nagyon fontos és nagyon hasznos funkció ahhoz, hogy az AP közötti roamingot valamelyest egy kicsit felgyorsítsuk, és megszüntessük az úgynevezett sticky client problémát. Nyilván ezt minden rádiónál meg fogjátok kapni, tehát nem is kattingatom feleslegesen végig mindezt 2, 4, 5, illetve 6 GHz esetén. Ami viszont izgalmas, hogy 5, illetve 6 GHz esetén milyen sávkínálatunk és készletünk van. Látszik, hogy nyilván egy helyes regulatóri doménbe konfigurált kontroller esetén, mint ahogy az a miénknél pontosan így történik, 5 GHz esetén van lehetőség 160 MHz-es csatornaszélességre, illetve látjátok, hogy Wi-Fi 7 kapcsán megjelent a 6 GHz spektrumban 320 MHz széles csatornának a használati lehetősége, és ehhez jól jön az a beépített megoldás, amelyet ugye a Wi-Fi 7-től fölfelé fognak a rádiók tartalmazni, szóval képesek elkerülni az interferenciát, hogyha az egy ilyen széles sávban valahol megjelenik a tartományunkban. Meshing-gel kapcsolatos konfigurációról itt most nem szeretnék hitvitát nyitni, és akkor valójában el is fogyott a konfigurációval kapcsolatos paraméterhalmaz, amit magánál a rádiónál közvetlen megtehetünk. Kérdés, hogy majd esetleg az MLO-val kapcsolatos, vagy a beamforming-gal kapcsolatos paramétereket tudjuk-e irányítani, ki tudjuk esetleg kapcsolni majd ezeket a technológiákat. Egyelőre jelen állás szerint ezek még nem érhetők el. Meglátjuk, hogy a későbbi network alkalmazások hoznak-e valamilyen fejlesztést, esetleg plusz opciót ezzel kapcsolatban. Említettem, hogy a konferencián szó volt arról, hogy az U7-es család lesz majd az, amelyekben kifejezetten gondoskodnak arról, hogy a spektrumanalizáció, a környezeti RF feltérképezés az folyamatos legyen, és ne kelljen hozzá megállítani az AP-nek a viselkedését. Ez már nagyon jól látszik az U7 Pro esetén is. A 8-as kontrollereknek az egyik legnagyobb fejlesztése az, hogy külön rádiómenedzsment fülecskét, illetve feature-t kapunk a vezérlőbe, ezt most itt meg is kattintom, és az U7 Pro-ra szűrve, illetve az Environment tabra kattintva már látszik is szépen, hogy a környezetünkben milyen AP-k érhetők el, azok milyen csatornaszélességet, milyen energiával foglalnak le a környezetünkben. Nem kell ehhez külön environmental scan-t futtatnunk, tehát azt gyanítjuk, hogy ez a folyamatos szkennelés, ez a folyamatos vizsgálódási lehetőség, ez ennek a feature-nek a képében jelenik meg először a kontrollerbe, mert kérdés, hogy ezt a valódi spectral scan képességet, tehát ugye mi nem csak 802.11 kereteknek a jelenlétét tudja megmutatni az éterben, vagy 802.11 management frémeknek a tartalmát,
az hamarosan meg fog jönni majd ide a felületre. Egyelőre erre itt most még lehetőséget nem látok. Szóval szummázva az U7-es család első zászlós hajójának a képességeit, amennyire vártuk az U7-et, pont annyira csalódás is egy picit, hiszen aktív fűtéssel rendelkezik, elveszítette a környezeti por, illetve csapadékállóságát valamennyire, és elveszítette a Bluetooth interfészt is, amelyet a 6-osban, aki használt, a 7-esben, ha csak ugyanúgy a Pro-ért nyúl a polcra és veszi le, csalódásként fogja megélni. Ennek ellenére, mikor magát a Wi-Fi szabványt, illetve a Wi-Fi szabványokat, a jövőbeli Wi-Fi szabványokat elemezgettük, akkor már megemlékeztünk róla, hogy a 7-es egy igazán nagy előrelépés a Wi-Fi szabványok sorában, szóval kifejezetten annak ajánlanám az U7 Pro-t, aki esetleg most új rendszert üzemel be, új helyszínen telepít, hiszen jó áru berendezésről van szó, robosztus berendezésről van szó, én úgy gondolom, hogy ezekkel a Qualcomm csipekkel nem nagyon lehet mellé nyúlni. Az idő majd bebizonyítja azt, hogy rádiósan, illetve megbízhatóság tekintetében, hogy performál az U7 Pro. Én némileg aggódok a beépített aktív fűtés miatt, bár a zaja miatt nem kell aggódni, tehát nem fog minket fölébreszteni, nem fogja a családot zavarni, még akkor sem, ha esetleg a hálószobába kerül majd föl egy ilyen berendezés, hiszen a zaja az alig hallható, bár még így viszonylag nulla terhelés mellett is az eszköz jelentős hőmennyiséget termel, szóval számolni kell azzal, hogy a későbbi generációkban is majd vagy egy brutálisabb passzív fűtési megoldással fogunk találkozni, vagy ez az aktív fűtés már az életünk részévé válik. Szóval én úgy gondolom, az U7 Pro jó, kíváncsian várjuk a család többi modelljét. Szintén a konferenciáról származó információ, és kérdezte valaki, hogy mi a franc van az U6-os, U7-es kültéri eszközökkel, mert hogy ilyeneket nem nagyon látunk eddig, vagy ami kifejezetten olyan, hogy kültéri lefedettségre lenne alkalmas. Egyik oka Robert szerint a frekvencia harmonizáció, hogy a kültéren való megjelenés ilyen AP-kkal az még nem minden országban tisztázott, ezért idézőjelben feleslegesen nem akarják az oroszlán bajszát tépkedni. Meglátjuk, hogy mit hoz a jövő, de belebegtették azt, hogy körülbelül 10 új rádiós eszköz várható a piacon az elkövetkezendő egy évben. Úgyhogy reméljük hamarosan újabb U7-es eszközről számolhatunk be. Sziasztok!